for us to start. And let me just silence my phone and then we just move on. We expect a lot of viewers tonight. Yep. And we also record the event. Reka, you will press the record button when we do that, and we can help also to subtitle it to Romanian. Okay, very nice to have you here. And if you allow me, I will just start to translate and give a little bit of information what will happen tonight here in front of this digital conference. Jó estét kívánok mindenkinek, nagy szeretettel üdvözöllek benneteket. Az én nevem Róth András Róbert, és a képernyőn a hátam mögött, de mellettünk élőben a képernyőn láthatjátok számomra az egyik leginspirálóbb személyiséget, aki valójában nagyon sokat hozzátett az én családom és több tízezer ember életéhez. Nagyon nagy tisztelettel nézek fel rá, és egy hihetetlen emberközpontú koncepciónak a feltalálója. BORRE az a személy, aki az Ecology vállalatnak 2014 óta a CEO-ja volt, egészen idén januárig, amikor is ezt a ügyvezető igazgatói szerepet felcserélte a második legnagyobb részvényesre. Őről azt kell tudni, hogy valójában szakmáját tekintve egy nagyon-nagyon nagy tudású nutricionista, az 50. legismertebb nutricionisták között tartják számon a világon. 2017. januárja óta én vagyok a magyar hangja, aminek mindig igyekszek eleget tenni, és megkérték a mentoraink BORRE-t, aki most már a cégünknek a termékfejlesztési és egészségügyi koncepciójának a ügyvezető fejlesztője, hogy egy pár szóban szóljon hozzátok, és ma este kimondottan erről a termékről fogunk beszélni, illetve arról a koncepcióról, hogy miért fontos a kezemben látható orvosi teszt, és ez a kettő együtt egyben nagy mértékben hozzátenni a te sejtszintű egészségedhez. So BORRE, I've edified you and I introduced you who you are. I introduced you also in a way that everyone who has gathered here tonight should understand that you are with Ecology since 2014, and you are also one of the visionary chiefs of the whole concept. I also mentioned that I'm very happy to be your Hungarian voice since 2017 January, and people are waiting for you to give us a little bit of information why this product that I have held in my hand and the test that I've shown people is so important nowadays. Thank you, and the word is yours. So let's start. Thank you, Robert. And good evening, everyone listening to this health. Well, from my side, it's a health talk. So thank you for joining. Jó estét kívánok mindenkinek, nagy szeretettel köszöntelek. Az én részemről ezen az egészségügyi vagy egészséggel kapcsolatos eseményen. So you see my name and then you see a title. So the title says Chief Visionary Officer.
Látjátok a nevemet, Bőre Jászviki alatt a megnevezésemet, hogy vezető, vizionárius, mondjam úgy, hát szakértő, vagy tiszt. And my vision is very simple. It's really to help everyone with small, small things, so they can do a big change in their lifestyle. Az én vízióm nagyon egyszerű, hogy apró kis változtatásokkal olyan nagymértékű, mondjam, hogy eredményeket érjünk el, ami kimondottan az egészségedet tudja befolyásolni. So I'm working for Ecology, and then on this slide you see a lot of different products. Az Ecology-nak dolgozom természetesen, ezen a képernyő megosztáson láthatjátok néhányat a termékeink közül. And today we will talk about the most important product, I will say, in the whole world that you need every day. És ma azokról a, mondjam, termékekről fogunk beszélni, amelyet mi mindannyian úgymond használnunk kellene, bárhol éljünk a világon. And that's omega-3 fatty acids. In fact, I think, we need more omega-3 today than yesterday, and we need more omega-3 tomorrow than we do today. Igazából ez nem más, mint az omega-3 területetlen zsírsav, és ahogy szoktam mondani, hogy ma több omega-3-ra van szükségünk, mint a tegnap, és holnap pedig még többre, mint a mai nap. So I also believe that we can eat food that makes makes us stay healthy. We can also eat food that cause diseases. És tényleg hiszek abban, hogy mi magunk kell megválasszuk azt, hogy amit fogyasztunk, az mennyiben tud hozzátenni az egészségünkhöz, és ugyanakkor abban is, mondjam úgy, részesek lehetünk, hogy akár olyanokat válasszunk, amelyek megbetegítenek bennünket, tehát az ételeink megbetegítenek bennünket. It's just a little bit complicated sometimes to really understand what is healthy and what is not healthy. Csak ugye itt az érdekes, hogy néha nagyon komplikált, hogy mi az, amire rá tudjuk fogni, hogy egészséges, vagy mi az, ami rá tudjuk fogni az, hogy egészségtelen. Yeah. So if you end up eating very healthy, we can say you are controlling your health. Hogyha nagyon egészségesen étkezel, meg élsz, akkor rá tudjuk fogni, hogy te magad kontrollálod a saját egészséget. So if you look at aging as an example, or even how your health, if you can stay active and play golf or skiing when you're 80 years old, it's only 30% that is predicted on your aging from your genes. És igazából, hogyha megnézzük azt, hogy ezt az öregedési faktort csak így önmagába külön kiemelve az egész témából, akkor ha te azt szeretnéd, hogy 80 éves korodban akár golfozzál, vagy sízni tudjál, akkor egész bizonyossággal mondhatom, hogy ez elérhető, mert mindössze 30%-ban függünk a génjeinktől. So for me, that's extremely good news, and that should be very good news for you as well, because we know with the good nutrition and with exercise, 70% of how your health is developing and how you are aging, that's in your hands. Ez nagyon jó hír számomra és mindannyiunk számára, hiszen tudott dolog, hogy azzal, hogy mennyire étkezünk egészségesen és mennyire rendszeresen végzünk sportot vagy mozgást, az 70%-ban mindezt be tudja folyásolni jó irányban. We will not, Robert, we will not go. It's simple. With your nutrition and lifestyle, you can switch on genes that help you to stay healthy. If you eat bad food, I can see my internet connection is a little bit unstable. I hope you can hear me. Yes, we heard you. Yeah, if you eat bad food, it's the same. You can switch on genes
that is not good for your health. So your DNA, for your DNA. Itt ma este nem megyünk túlságosan nagyon bonyolult témába az egészen legmélyebb pontjára ennek a dolognak, ugyanis egy dologot mindenki meg tud jegyezni, az, hogy ha jó ételeket fogyasztunk megfelelő módon, akkor azok a jó géneket tudják bekapcsolni, az egészségünkre rá segít, illetve hogyha a rossz tápanyagokat fogyasztunk, táplálékot, akkor ezek meg olyan géneket tudnak bekapcsolni, meg pontosan a fordítottját tudják okozni. Yeah, I like to do this introduction because, you know, do we need to take supplements at all? And then you can see on this chart, absolutely, we do need to take supplements. We also know Igen, gyakorlatilag. Yeah, if you ask a doctor, what will the doctor say? Gyakorlatilag a képernyőn is azt lehet látni, hogy egy jó bemutatkozó ahhoz, hogy az embereket, hogyha megkérdezem, hogy mi az, amivel úgymond fogyasztanak. I'm sorry, can you hear me? Yes. Can you please repeat, because I just had an echo back and I didn't hear what you said, the last sentence, please? Yes, I can hear it. So, Robert, I just wanted to say, you know, on this slide, you can see a percentage of population and what kind of vitamins and minerals they are lacking. And then you see on the top, more than 80% of all the people this is from the US, they are lacking vitamin D. Itt egy olyan, igen, most elnézést, kis technikai hiba volt, nem hallottam az előbb a művezetőnket, hogy ugye itt a lakosság arányát látjuk, százalékokba kifejezve alul, és itt azt látjuk, hogy milyen vitamin hiányban szenvednek. Ez egy amerikai statisztika, és itt a legtetején azt látjátok, hogy például a D-vitaminban mekkora hatalmas hiányban szenved az összlakosság, 2015-ös adatot emlegetve. So if you ask a doctor, do I need to take supplements? The doctor will say, yes, you need to take omega-3 and you need to take vitamin D3. Ha megkérdezünk az orvosokat, hogy szükség van-e arra, hogy táplálék kiegészítőket fogyasszunk, akkor egész biztosan egy jó orvos azt válaszolja neked, hogy igen, szükségünk van, de emellett még így is ki kéne egészítsed az étrendedet megfelelő mennyiségű D-vitaminnal. So this is just a study that the American Dietetic Association did when they looked through 70 different diets from athletes to the normal person. Ez egy nagyon híres tanulmány, amiben 70 világhíres sportolót, meg különböző személyeket analizáltak abban, hogy milyen szinten látta el ez a csoport magát különböző táplálékkal, illetve vitaminokkal. So with all the 70 different diets, all of them fell short of, you know, securing you with the recommended daily intake of different vitamins and minerals. És a különböző statisztikákat tekintve, hogyha jól értettem, mert nagyon szakadozott, akkor itt azt lehetett elmondani róluk, hogy mindegyik személynek az étrendjében nagyon komoly mondjam, hiányosságok merültek fel. Tehát szükségük volt arra, hogy ezt még kiegészítsék a megfelelő táplálékkiegészítőkkel is. So on this slide you see the Ecology pure artic oil, the omega-3 fatty acid, the main product from Ecology. Ezen a képen a fő termékünket látjátok, az Ecology fő húzó termékét, ami nem más, mint a mi pure artic olaj omega-3 készítményünk. Then we know that people that have more omega-3 in their blood, so if you measure and they have more omega-3, we know that these people live longer and stay more healthy. Tudott dolog az, hogy azoknak a személyeknek az esetében, akiknek mérhető, hogy
a vérükben, a szervezetükben magas az omega-3 területen zsírsav arány, azokról konkrétan kimutatható és elmondható, hogy egészségesebben és hosszabb ideig élnek. And if you look at the three, worst enemies we have for aging or keeping good health, they are mentioned here is 1, 2, and 3. Number 1, to have good health is, not to have any chronic inflammation. És a szervezetünk, sorry bro. Yeah, go ahead. Thank you. A szervezetünkben fő 3 ellenséget tudnánk megnevezni, és ezek közül az első az az, hogy inkább elkerüljük azt, ami a krónikus betegségeket okozzák, a gyulladások. Yes, go ahead please, bro. And number 2 is what we call oxidative stress. That just means you need to have a lot of antioxidants in your body to fight off free radicals. A második az nem más, mint az oxidatív stressz, az gyakorlatilag annyit jelent, hogy szüksége van a szervezetünk számára azokra az antioxidánsokra, amelyek leküzdik a szabad gyököket. And the third one is insulin resistance. That just means if you eat bad food over time, you get diabetic too. Ami azt jelenti, hogy a harmadik az inzulin rezisztencia, meg azt jelenti, hogy ha nem a megfelelő táplálékokat fogyasztod idővel, kialakul egy úgymond rossz étrendbe visszavezethető cukorbetegség. So these three we can say are the really biggest enemies for our bodies in our daily life. És ezekről a 3 megnevezett problémáról nyugodtan kimondhatjuk, hogy ők a mai kor mindennapjainak a legnagyobb szervezetünk számára vélt ellenségek. And then number 1, chronic inflammation. What is the number 1 reason causing chronic inflammation? Az első dolog, amit meg szeretném mutatni nektek, az igazából ez a tanulmány, ami arra tér ki, hogy mi okozza ezeket a krónikus gyulladásokat. That's too much omega-6 and not enough omega-3 fatty acids. Ez az pontosan, hogy így lehet látni, hogy túl sok omega-6 területen zsírsavat fogyasztunk, és túl kevés omega-3-at. Good. So here, why or how is omega-3 really working? How is it functioning? És nézzük meg, hogyan is működik az omega-3 területlen zsírsav. Pontosan miképpen hat ez ránk. So here you can see that every cell in our body is surrounded by, first of all you have billions of cells. Billions of cells. Először is azt kell vegyük alapul, hogy tudnunk kell, hogy több milliárdnyi sejtekből vagyunk felépítve. Then it's surrounded by a cell membrane that is composed mainly by fatty acids. És minden egyes sejtünk, amiből fel vagyunk építve, tehát a szervezetünk felépítődik, azok sejtfajjal, hátjával rendelkeznek, és ezek többnyire telítetlen zsírsavaknak köszönhetően, tehát ugye ezekből vannak. And omega-3 gives you very healthy cell membranes. És hogy az omega-3 az nagyon egészségesen tudja tartani ezeket a sejthártyákat. Because then the cell membrane allows you to get good nutrition and proper amounts of nutrients into the cell, the nucleus of the cell. Mert hogyha elegendő omega-3-at fogyasztunk, akkor ezek a sejtek eléggé úgymond rugalmasak, sejthártyáink, hogy a megfelelő tápanyag mennyiséget a sejten belülre juttassák. It also assures you to get waste products leaving the cell very quickly, removed from the cell. Ugyanabban nagyon nagy szerepük van, hogy a már sejten belülre bejuttatott tápanyagok égési származékát ugyanolyan könnyen ki is tudják juttatni. Tehát, hogy ami bejut és elég,
és átalakul, az égési származékok ugyanúgy távozni tudjanak, ahogyan bejutott a tápanyag korábban. Okay, so very, very important. To have healthy cell membranes, you need to have a good ratio with omega-3 and omega-6. És ahhoz, hogy egészségesek legyenek a sejthártyáink, ahhoz egy nagyon jó aránynak kell léteznie a sejthártyánkban az omega-6 és omega-3 természetesen zsírsav molekulák között. Because if the cell membrane is not healthy, it means that the cells are not able to communicate with each other. Miért is? Azért, mert hogyha ez elromlik ez az arány, megbetegednek, akkor nem fognak tudni egymás között a sejtek kommunikálni. És ugye már pedig erre van szükségük, hogy ők egymás között megfelelőképpen tudjanak kommunikálni. Yeah, I think we can leave it from here. So, and then what is the problem? The problem is that we need to have omega-3 and omega-6 in a good ratio. És a probléma alapjai onnan vezethetők vissza, hogy ez a természetesen omega-6 és omega-3 zsírsavaknak jó arányban kellene a szervezetünkben jelen lenniük. But today we do, because of the food we eat, we get too much omega-6. We get so much omega-6 and not enough omega-3s. De a mai diétánknak köszönhetően túl sok omega-6 növény eredetű olajból származó dolgot jutottunk be, és túl kevés omega-3-at. So the problem, Robert, started when we started to feed the animal we eat with grains and pellets containing omega-6. That's when it really happened, the bad stuff. És igazából, Robert, akkor kezdődtek itt el mondjam, hogy a rossz dolgok, ezek a rossz hatások, amikor ilyen növény eredetű pellettekkel kezdtük el az állatainkat is etetni, tehát nem csak magunkat, hanem az állatainkat is. So even if you eat fatty fish that are supposed to contain omega-3, you are not eating, and you still get a lot of omega-6. Még annak ellenére is, hogyha bizonyos természetesen zsírsavban vagy zsírban gazdag halakat fogyasztasz, főleg olyan halak, amiben ilyen élelem volt, vagy ilyen táplálékkal lettek felnevelve, akkor túl magas az omega-6, és így is túl kevés omega-3-at viszel be a szervezetedbe. Yeah, and this is in Norwegian, but it's just saying that too much omega-6 has a very negative effect on your health. And when you eat fatty fish, farmed fish, they contain too much omega-6. És ez egy norvég példa, amit itt láttok, ami arról szól, hogyha túl sok omega-6-ot juttasz be, az rossz, ártalmas az egészségünkre nézve, és a farmon tenyésztett halak, itt a lazacok esetében, ez sajnos igencsak magas, és ez már nem a megfelelő táplálék, tehát egészségtelen. Yeah, and now Robert, I want to show you something very interesting, because if you look at the people around the world that eat more omega-3. Amit most szeretnénk, Robert, nektek mutatni, az, hogy a világ különböző pontján lévő emberek azok vannak, akik többet esznek ebből az omega-3-ból, vannak, akik meg kevesebbet. Because you remember my slide that people that have more omega-3, they live longer. És emlékezzünk arra a képkockára, ugye, hogy azok az emberek ráhúzható, hogy hosszabb ideig élnek. Itt van például Izland. And here, Robert, you see that Iceland and Japan, they are eating the most omega-3 in the world right now. És itt azt látjuk, hogy az izlandiak és a japánok a leghosszabb ideig fogyasszák, vagy a legnagyobb mennyiségű omega-3-at fogyasszák. They are also the people who live the longest. És a Föld nevű bolygón ők azok, akik az összes náció közül, nemzet közül a leghosszabban élnek. Then we can ask, is there any connection? És akkor feltehetjük természetesen azt a kérdést, hogy vajon létezik bármiféle fajta összefüggés? And we know that it is, because if you eat more omega-3, you will have where everything starts. You will have more healthy cells. És gyakorlatilag persze, hiszen elmondhatjuk, hogy
egészen odáig visszavezethető minden, ami nem más, mint a sejtjeink, tehát a sejtjeink egészségesebben fognak értünk dolgozni. And we also know with omega-3, your cells can replicate more often or more than if you don't have omega-3. That means you will then live longer. És azt is tudjuk az omega-3 fogyasztásnak köszönhetően, hogy gyakorlatilag a sejtjeink többször lesznek képesek osztódni, ami direkt következtetés arra, hogy ha többször tud osztódni egy emberi sejt, akkor egyenesen kijelenthető, hogy hosszabb ideig élhetünk. That's because omega-3 is helping you to produce an enzyme called telomerase that keeps your cells, it keeps your DNA in your cells more healthy. Igazából az omega-3-ról kimutatták, hogy egy olyan enzimet hoz létre, vagy segít létrejönni, aminek a megnevezése ez a telomeriázis enzim, ami gyakorlatilag a DNS-ünk hosszát védi és biztosítja, hogy ez az osztozásnál az, ami aztán majd kopik. Very good, Robert. So then we know that fish oil or omega-3, EPA, DHA are helping you to slow down DNA aging. That means your cells are living longer. Yes, and can you explain DHA and EPA? Some people might heard not at all what that is. Yeah. Sorry, omega-3, the healthy molecules in omega-3 are EPA and DHA. És itt azt látjuk, megkértem őt, hogy aki életében most hallja ezt az előadást, hogy magyarázza el, hogy mit is jelent az omega-3-on belül az a kifejezés EPA meg DHA. Ezek nem más, mint az omega-3-nak az építő kockái, és ezek azok az egészséges molekulák, amiből felépül az egész történet. Úgyhogy igen, ez nagyban hozzátesz ahhoz, hogy a sejtjeink hosszabb ideig tudjanak úgymond létezni. Robert, tonight we have talked a lot about omega-3 and omega-6, and that's for you to keep your cells healthy, because that's where everything starts, having good health. Igen, és Robert, ugye arról beszélünk itt ma este, hogy hogyan tudjuk a sejtjénket egészségesen tartani, és erre nagyon sok kérés érkezett, hogy ez hogyan érhető el. Ez nem más, mint az omega-3 bevitellel, annak a megnövelésével, az omega-6-nak a csökkentésével, ezeknek az arányának a megtartásával. Úgy érhető el a legtöbb egészséges állapot. Then I know that many people in Hungary or on this call are particularly interested in, your immune response or immune health, and that's one of the claims we can say that omega-3, EPA, DHA have. It's good for your immune system. És ugye beszélgettünk, mielőtt elkezdődött volna itt az előadás arról, hogy nagyon sok embert itt a mi vidékünkön, a mi országunkban érdekel az, hogy hogyan tudja ez a mi immunrendszerünket alátámasztani, és elmondhatom így mindenkinek, hogy az omega-3-ban található EPA és DHA molekulák igencsak hozzátesznek az immunrendszerünk megerősítéséhez. So if you look at this slide, then you see the first 6 health claims are legal health claims. Igazából itt itt lehet látni az Európai Élelmezésügyi Alapítványnak a listázását, azról az első 6 kifejezésben, miszerint ez jó a szívnek, az agynak, a látásnak, az immunrendszerednek, a megfelelő vértriglicerid színnek, a vérnyomásodnak, 1, 2, 3, 4, 5, és megfelelő izomfunkciókat is alátámaszt. Ezek mind hozzáköthetők, hivatalos módon állítható, úgymond gyógyhatások, vagy kijelentések, amik bizonyítottak. Robert, you talked a lot. I'm not yes, sure. I enumerated what these 6 are. Okay, good. And the last 2 are connected with vitamin K2, and we will talk about that
Igen, Robert, egy kicsit túl sokat beszéltél, mondtam meg, hogy lefordítottam az első 6-ot, amiről beszélt, hogy maradjanak a nézői képben, és az utolsó 2, akkor mondanám, az a K2-höz fog fűződni, a K2 vitaminhoz, arról is fogunk beszélni pár perc erejéig. So we know that omega-3 is important, but you also should know how much omega-3 you have, and then you should go to a doctor. That's my recommendation. Go to a doctor, check the level of omega-3 in your blood. If you don't go to the doctor, you can take a very simple or easy home test from Ecology. És azért, hogy ezt egy kicsit jobban megértsed, én azt javaslom, hogy elsősorban az omega-3 fogyasztás előtt szükség van arra, hogy pontosan megtudjuk, hogy mennyi omega-3 van a szervezetedben. És ezt pontosan egy orvosi, mondjuk vizsgálaton keretén belül tudod megállapítani. Javaslom, hogy menjetek el és végezzétek el, hogyha az túl komplikált, akkor itt az Ecology keretén belül elvégezhető egy nagyon könnyű és egyszerű orvosi teszttel mindez, és felmérhető. So it's like Robert, showed you the test. It's very easy. 2 drops with blood, and then you can put this in an envelope, and it's already paid the stamp, so it goes directly to a laboratory in Oslo called BITAS, and then you get your result. Itt a képernyőn lehetett látni ennek a tesztnek a csomag tartalmát, amit gyakorlatilag tartalmaz egy száraz vértesztet, és erre kis ilyen fertőtlenítő, meg egy szerhasználatos kis tű segítségével 2 vércseppet, ha rácseppentenek, és azt majd a megfelelő módon védőtokba rakva, válaszpolitikba helyezik az emberek, akkor ezt ki tudják postázni Oslóba, egy BITAS nevű laboratóriumba, ahol elvégzik ezeket az analíziseket. And Robert, here you see on the first one, index, that just means how many percentage of the red blood cells are containing omega-3. És az első teszten azt látjuk, ami azt mutatja, hogy mekkora az index, hogy a vérben található vörös vértestekben mennyi ennek a területen zsírsavnak úgymond az indexe, hogy mennyire vannak telítve ezzel a területen zsírsav, amit omega-3-nak hívunk. I'm sorry, I have the slide in Norwegian, but here you see the red area, not healthy, and the green is healthy. You know, in Hungary, average person in Hungary is less than 2. Igen, itt a képernyőn azt lehet látni, annak ellenére norvégül van, ugyanaz elérhető több nyelven, hogy a piros tartomány azt mutatja, hogy 0-tól 12%-ig megy, és hogyha a piros tartományban van, akkor azt jelenti, hogy elégtelen, tehát az indexünk, az omega-3 nagyon kevés, míg ott kellene legyen valahol a zöld tartományban, ahogy lehet látni, 8-tól felfelé, inkább a 10 és 12%-nál, és a magyar állampolgároknak többnyire itten a 0 és a 2-es között van az indexük. Yeah. If you take Ecology periodic oil for more than 4 months and a healthy diet, you will come to more than 8%. Then you have of getting cardiovascular diseases. És így elmondhatjuk, hogyha több mint 4 hónapon keresztül fogyasztod a Pure Arctic omega-3 olajunkat, készítményünket, akkor ez mérhetően újból eljuttatja a te mondjuk, hogy vérképedben ezt az indexet egy ilyen 8-as és 9-es index közé, természetesen megfelelő diétával, tehát nem csak ezzel. És ezzel el tudod már kerülni, hogy a 8-asra jössz fel a mindenféle szív- és érrendszeri megbetegedéseket. Yeah, Robert, and then we have this graph with omega-3, omega-6 is the most important one. You need to have better, no more than 5 times omega-6, no more than 5 times. If you have 15, like average person in Hungary, it's very, very bad for your health. És azt kell tudnod, Robert, a hallgatóidnak, hogy valójában az omega-3, omega-6 index, amit itt alul láttok, az következőképpen néz ki, hogy maximum 5-ször lehetne több omega-6 molekula egy omega-3 molekula mellett. Ha már 15-ször van több, akkor az a legrosszabb forgatókönyv, tehát az már nagyon-nagyon
előre haladott gyulladásos állapotokat jelent. On this picture you see a person that started to use the oil. You can see his face here on the left, and then you see his face after 3 to 4 months using the oil. Itt látunk egy esetet, hogy ennek a omega-3 készítménynek a fogyasztása 4 hónap alatt milyen változást hozott ennek az úriembernek az életében. 4 hónap alatt egy előtte-utána képet láttunk az arcán, hogy kitisztultak itt a bőrek. I like to use this picture because you can see outside what's happening, but can you just imagine what's happening inside? Igazából szeretem ezt a képet használni, mert ugye vizuálisan is látható, hogy mi történik kívülről, de akkor képzeljük el, vajon mi zajlik le bennünk. And then we know that the skin cell is renewing every 14 days, so that's where you first see the visible results. És igazából ugye, mivel a bőrsejtjeink, a hámsejtjeink azok 14 naponta újulnak meg, a leglátványosabb ez a fejlődés így kívülről a bőrünkön keresztül mutatkozik meg. Right, so then if we have a couple more minutes, I will just tell everyone on this call tonight why the pure Arctic oil is the best omega-3 in the world. És hogyha még van egy pár percünk, we have a couple of more minutes, please, don't run away, akkor elmondom nektek azt, hogy a pure Arctic olaj miért a legjobb választás, amit a kezedbe foghatsz. So how do you know to find a good quality omega-3? How do you know that? Honnan tudod, hogy egy jó omega-3, jó minőségű omega-3-at fogsz a kezedbe? Honnan tudsz vajon rájönni erre? Okay, the best omega-3s are not in capsules. A legjobb omega-3-ok azok nem kapszulázott készítmények. They are liquid. Hanem folyadékok. The only oil that are in capsules are the one that taste bad because they are rotten. És azok, amik kapszulázva vannak, azok azért vannak bekapszulázva, mert rossz és rohadt halizük és szaguk van. And then we know that the most healthy omega-3s are the ones that are the freshest oils. És tudjuk az omega-3, hogy azok a halolajak a legjobbak, omega-3 olajak, amelyek a legfrissebbek. The best oils also has this label MSC. És a legtöbb és a legjobb minőségű ilyen olajra felteszik ezt az MSC pecsétet is. It means that the oil is sustainable, traceable and from wild seafood. Ez azt jelenti, hogy ez az olaj fenntartható halászatból, lenyomozható, lekövethető zónákból származik, és teljesen mondjam úgy korrekt procedúrákon megy végbe. So you can actually in ecology you can see where the fish was taken, that's inside the bottle. És ezért az Ecology-ban minden terméknek itt az alján elolvasható pontosan egy beillesztett weboldalnak, hogy hol fogták ezt a halat, és mennyi idő alatt dolgozták fel a halat úgy, hogy ebből a termék formájába végzik. And then the pure Arctic oil from Ecology is also the oil in the world with the lowest TOTOX. That means how fresh the oil is. So that means it's the freshest omega-3 in the market today. Jelen pillanatban kimondható, hogy a világon jegyzett legalacsonyabb, mondjam ilyen avasodási értékkel bíró olajunk, az a Total Oxidation, teljes oxidációs érték mutatja meg, hogy ez tényleg mai standardok szerint a legfrissebb és legjobb minőségű halolaj a világpiacon. Yes, and that's why Ecology also received a 2-star in the Superior Taste Award competition last year, 2019. Yes, it was exactly 1 year ago. Yeah, it's 6 months ago. No, it's 1 year ago. Almost. 1 year ago. Yeah. Congratulations. So it's a birthday for our product. Éppen mondtam Börrének, hogy pontosan egy évvel ezelőtt kapta meg ezt a nagyon rangos 2 aranycsillagos ízminősítést, amit a brüsszeli ízintézményben Michelin csillagos standardok szerint kaptunk meg mind a 2 ízvilágra, úgy azt hiszem most, mint az aranycsöcsra.
So instead of capsules, you can now also with omega-3 from ecology, you can sample, you can have your friends and family taste this fantastic good omega-3 because ecology is the only company in the world right now. No, maybe not the only one, but someone is coming after. but we were the first one sampling liquid fish oil. Igen, és hát ugye amiben még nagyon különlegesek vagyunk, és ez már olyan szinten kezd trendivé válni, hogy másolnak bennünket, de mi voltunk az elsők a világon, akik így egy kis mintába csomagolva, elérhető távolságba tesszük az emberek számára, hogy megkóstolhassák, megízlelhessék ezt a terméket, és hát ez egy nagyon zseniális dolog, úgyhogy ez is egy különlegességünk. The fish to get EPA, DHA, the fish eats algae or seaweed. And that's how fish gets omega-3. Ugye a halba úgy kerül a DHA meg EPA, omega-3 molekula, hogy táplálkozik, és ez a táplálkozási láncon fellelhető algáknak, egyik típusú algának köszönhető. So now we also have, because of technology, we also are able to get you a vegan oil that has EPA, DHA from algae, very healthy vegan choice for you. És természetesen azért, mert képesek voltunk beazonosítani, létezünk egy vegán változata is, ahol ugyanabban a DHA, EPA kompozícióban egy nagyon egészséges vegán omega-3-at tudunk kínálni a vegán fogyasztóink számára. Úgyhogy ez is rajtunk keresztül elérhető. Talk a little bit more, since I have the opportunity to talk a little bit more about your immune defense system. Kicsit még szeretnék beszélni, mert lehetőséget adtak számomra, hogy beszéljünk az immunrendszerünk védekező képességéről. What is the best thing you can do for your immune system? The very best thing you can do? Mi a legjobb dolog, amit meg tudsz lépni az immunrendszered erősítése érdekében? That's to take omega-3. A legjobb, hogy omega-3-at fogyasztasz. And a vitamin D3. És mellette természetesen a D-vitamint is. How do you get vitamin D3? You get it from fatty fish and from the sun. Hogyan tudjuk ezt bejutatni természetes úton a szervezetünkbe, úgyhogy természetesen zsírsavban gazdag halakat fogyasztunk, illetve a napsugár, tehát a napnak köszönhetően, ugye, hogy barnok. So with the pure oil, you actually get omega-3 and you get vitamin D3 as well. Igazából az omega-3 pure olaj fogyasztásának köszönhetően ugyanúgy a D3 vitamint is bejuttatott, benne van a termékünkben. Then, Robert, there is a recent study just now. It was published last month in April. És Robert, van egy új tanulmány, képzeld, amit a múlt hónapban jelentettek meg, egy nagyon komoly orvosilag alátámasztott tanulmány. Okay. If you see of the people that has died from COVID-19. Hogyha megnézzük azokat az embereket, akik COVID-19-ben hunytak el, more than 50% of people dying from COVID-19 in Europe, I don't know in the world, but in Europe, they have diabetes too. A 50%-uknál is magasabb az arány azoknak a személyeknek a száma, akik sajnos diabetes 2-es típusú, mondjam úgy, komplikációban, vagy úgymond meglévő betegségekben voltak korábban jegyezve. And they have diabetes and they have cardiovascular diseases. És természetesen emellett szorosan egybefüggően kijelenthető volt ezen esetekről, hogy nagyon magas volt az elhalálozások arányát tekintve a szív- és okay, the best thing you can do to avoid diabetes and cardiovascular disease, in my opinion, is to take omega-3. És az én jelenlegi tudásomnak, mondjam, hogy a mércéjét, hogyha veszem, a legjobb javaslatom az, hogy úgy tudod ezeket elkerülni, a diabetes, tehát a cukorbetegséget és a szív- és érrendszeri megbetegedéseket, hogy az omega-3-at kellően fogyasztod.
Robert, a very good advice is also to take vitamin K2. És egy másik nagyon-nagyon-nagyon jó dolog, meg tanács, hogy fogyasszatok minél több K2 vitamint. The reason that you should have K2 is that when you get calcification in your arteries. Az egyik pont, ami miatt kellene fogyasztanotok, az az, hogy ugye a vérírfalakban hallottatok már, van olyan, hogy vérírfal elmeszesedés. We know that one of the reasons why you get more and more calcification is that there is a protein missing. És ez azért van, that protein is helping you to take away from the arteries the calcium or the calcification. mert hiányzik a szervezetében ezeknek az embereknek egy bizonyos protein, ami gyakorlatilag képes ezeket a messzesedési folyamatokat onnan elbontani, tehát a vérírfalakról elbontani. So the K2 is activating the protein called matrix protein, MGP. És ez a K2 valójában egy olyan proteint aktivál be, aminek a neve matrix GLA protein, vagy fehérje. It cleans the arteries and put the calcium in the arteries and place it to the bones. És ez az artéráinkon lebontja a kálciumot, és egy másik proteinnek a segítségével beépíti a csont mátrixunkba. Yeah. So the whole process is done with K2 together with vitamin D3. És a teljes folyamat az K2 és D3 vitaminnak a segítségével zajlik le bennünk. So it actually helps your body to utilize calcium. Igazából ezek ketten segítenek abban, hogy jobban hasznosítsd a szervezetbe bejutott kálciumot. Alright, so now I want to show you something very interesting. És most szeretnék nektek valami nagyon érdekeset is mutatni. Okay, see here. So here is a recent study. This is from April 28. Itt van egy április 28-ai tanulmány. And then this is a big study from the Netherlands. Ez egy nagyon-nagyon komoly tanulmány Hollandiában. Because they found that everyone that got COVID-19, mert arra jöttek rá, hogy mindenki, aki COVID-19-szel megfertőződött, they had less risk of dying of the virus. Kevesebb volt az esélye, hogy ennek a vírusnak a következtében úgymond haljanak meg. So here they say, while we do not suggest vitamin K2 is a treatment for COVID-19. You see it? Yes, go ahead and I translate it. This study illustrates that a poor or lack of vitamin K deducted from low MGP levels is linked to poor prognosis. That means your prognosis is really much worse if you are lacking K2. Gyakorlatilag ez azt jelenti, itt kiemelte bőre nekünk, hogy mi alatt ez a tanulmány nem azt mondja, hogy a K2 egy gyógymódja a COVID-19-nek, ugyanakkor ez a tanulmány képletesen is alá tudta húzni, hogy egy alacsony K2 szint megléte gyakorlatilag összeköthető mondjam úgy az enyhe, ugye a rossz tüneteket. Tehát minél magasabb a K2, annál alacsonyabb, annál enyhébb a tünet. Minél kevesebb a K2, annál mondjam úgy durvább a tünet. Yeah. So Robert, so then they say that improving a vitamin K2 status is linked to better health outcomes, cardiovascular, and even maybe long health. So it's very, very interesting. Úgyhogy itt elmondja ez a tanulmány, hogy a K2 szintnek a megnövelésével egy sokkal jobb
szív- és érrendszeri, mondjam úgy, státust tudunk elérni, és talán még a tüdő megbetegedések területén is, mondjam úgy, kiemelt hatással bírnak, mármint ezeknek a vitaminoknak a jelenléte a szervezetben. Thank you, Borre. It is really interesting to know this. One last thing I would like to show you. It takes only 1 minute. Még egy dolgot szeretnék itt megmutatni nektek, még egy perc, ameddig ezt kikeresem. So, omega-3 is no cure for COVID-19. Ugye az omega-3-ról senki ne gondolja, hogy ez a COVID-19-nek bármilyenféle fajta gyógymódja. So, coronavirus immunity claim warning for omega-3 industry, but ellenben there is no question that omega-3 supplements, specifically from fish supplements containing EPA, DHA, are required nutrition. It's a must for general immune function, and part of their essential need is general immune function. De annak ellenére, hogy ugye ez nem egy gyógymód, nem vehető úgy, mint terápia, különösen, tehát mindenféle kérdés kizáróan kijelenthető, hogy bizonyos halolaj készítmények, amelyeknek EPA-DHA tartalma kellőképpen jelen van a tápanyagokban, azok általában a teljes immunrendszer funkcióját, illetve annak nélkülözhetetlen, mondjam úgy, paramétereit, főleg az immunrendszer funkcióit erősítik fel. So then I will stop just giving my recommendation. You should take a supplement every day with omega-3 containing vitamin D3, and that's the key for your health. And then you should read more vitamin K2 to understand why it's so important for your cardiovascular health. És azt mondja Borre, hogy ugye azt javasolom számotokra, hogy az omega-3 fogyasztásunk D3 vitaminnal, illetve azt kiegészítve K2 vitaminnak a fogyasztásával, az nagyon hozzá tud tenni az egészségünk, mondjam, erősítéséhez. Okay, thank you, Robert, for having me on the call tonight. I hope this worked out, that the message was clear for everyone in Hungary. If you are interested to learn more, we have also some health talks on Thursdays. The next one will be Thursday the 28th. Nagyon szépen köszönöm, Robert, mindannyiótoknak a figyelmet. El kell mondanom, hogyha bővebb információval szeretnétek ellátni magatokat, akkor erre lehetőséget nyújtunk, ugyanis minden csütörtökön tartunk egy egészségügyi health eventet, ahol ezt bővebben kifejtjük. I am very, very pleased to listen to all these updates. They are really giving for a lot of people, I hope, a good boost, so they don't enter into any panic and they choose the right products and the right instrument to strengthen the immune system. I'm very, very grateful that you came tonight, Borre, and you shared your vision upon health and anything that can strengthen. So I'm very, very pleased. Good luck to all of you. Bye bye. Yeah, köszönjük szépen Borrétől elköszönünk. And I have one moment. És most van egy nagyon-nagyon jó barátom, itt áll a képen, itt ül mellettünk virtuális szobában. Nem más, mint az én nagyon nagy mentorom, mindannyiunk, mondjam úgy, imádott vezetője, fogalmazzak így. Azok az emberek, azok a személyek, akik kimondottan az egészségügyről kapcsolatos információkért jöttek, azok remélem, hogy elégedettek voltak a CEO-nknak, az ügyvezető úrunknak az előadásával. Innentől kezdve Borre jobb keze, a Robert HELDAL barátunk, aki 18 éve van ennél a vállalatnál, fogja elmagyarázni, hogy hogyan tud eljutni ez a termék és ez a teszt
azokhoz az emberekhez, akiket szeretnék megvásárolni, és természetesen ennek van egy üzleti vonala is. Ezt is szívesen meghallgathatják, természetesen akik ebben érdekeltebbek, azok maradjanak, a többiektől meg szeretettel elköszönünk, és nem is húznám tovább a szót. Robert, I've edified you Thank as you. One of our favorite mentors, the one who's with us for with ecology for almost 18 years now. And I told people that you will talk why and how these products will be able to arrive, to be ordered, how this product comes with also a business side, and those who would like to stay and follow us, they should stay and listen. And the rest of the people who would like to go on a health event, we will welcome them back on Thursday. So I don't want to lose more time. Please go ahead, and I'll be happy to translate you as well. No, thank you, Robert, and nice to see you again. You know, I hope we see each other live, and not just on live on the internet. So köszönöm szépen, hogy itt vagyok, és bízom benne, hogy hamarosan nem csak így a képernyőn keresztül, hanem élőben is tudunk találkozni. The same Robert as well. I hope a lot of people have the same desire, not only the two of us. Yeah, it's strange times, and yeah, you know, just in a couple of months, the whole world has sort of changed a little bit. Nagyon furcsa időket élünk, és hogyha úgy nézzük, akkor ez az elmúlt pár hónap alatt hihetetlen nagyot változott az általunk megszokott világunk. But it's like they say, you know, in every crisis there is always great opportunity. De ugye, hogy szokás ezt mondani, minden krízisben ugyanakkor egy lehetőség is rejlik. And as you said, I've been in the company now for almost 18 years. So I know a lot about ecology and what we do on the business side. Úgyhogy elég, ahogy jól mondtad, 18 éve követtem ezt a vállalatot, és elég jól átlátom biznisz szempontból, hogy mit is tud nyújtani ez a norvég cég. But always in the essence of a good business is always a great product. And you know, I listen into BORRE talking about the product, and you know, his mantra is that we believe that the greatest gift you can give your family and yourself is a healthy you. And what a great way to build your business on that fundamental. És ahogyan ezt Bőrétől is hallottátok, és ezt én is alá kell húzzam, hangsúlyozni, hogy egy jó üzlet, mondjam úgy, lényege valójában egy nagyszerű terméken alapszik, és itt kiemelten a CEO-nknak az üzenetét akarom itt emelni, hogy valójában a legnagyobb ajándék, amit adni tudsz magadnak, meg a családod számára, a szeretet számára az, hogyha te magad egészséges vagy, és mekkora nagy igazság van ebben az ő úgymond saját mantrájában. So if you were presented with the right opportunity, you know the three areas you have in front of you, health, finance, or time, which would you like to improve? És hogyha neked az életedben a megfelelő lehetőséget úgymond keresnéd, vagy ajánlanák, akkor mi az, amit te igazán szeretnél fejleszteni ezek közül, amit a képernyőn látsz? Az egészséget? A pénzügyeidet? Vagy az időt? Még több szabad időt? Because the interesting thing about what we do is that you can actually improve all three if you want to. Mert az érdekes velünk kapcsolatosan az ekológiával, hogy bármelyiket ezen három témakör közül megfelelőképpen tudod velünk fejleszteni és elérni. And ecology is growing. We're a Norwegian company growing out now in the whole of Europe, operating now in 24 countries. Ugye az Ecologyról azt kell tudjátok, hogy nagyon dinamikusan növekedő vállalat vagyunk, 24 országban vagyunk jelen, és még többen kezdünk hamarosan jelen lenni. And since we launched the Pure Arctic Oil concept, which is sort of BORRE's baby, we've grown with over 450% the last 4.5, almost 5 years. És mióta
BORRE megjelentette az ő termékét, a kedvenc gyermekét, a Pure Arctic olajat, a vállalat, ha jól láttátok, akkor több mint 450%-kal növekedett az elmúlt 4,5 közel 5 év alatt. And already this first quarter, we've finished January, February, April. We've had over 40% growth, and that's on top of COVID-19. So despite, you know, all the problems in the world, we are still growing. We're breaking records every month. És annak ellenére, hogy itt van ez a COVID-19, az adataink azt mutatják, hogy a COVID-19 ellenére az első negyedévünkben több mint 40%-kal növekedett maga a koncepciónk és az üzletünk, és ez egy nagyon dinamikus növekedést mutat előre. So why are we growing? I think number one is because of the product we're delivering to our end consumers. Of course, it's a premium product, which is something that every person in the world needs. És hogy miért növekedünk, elsősorban azt húznám alá, hogy maga a termék a fő, mondjuk, hogy okozója ennek. Ez egy olyan termék, amit mindenki akar, és mindenkinek szüksége van rá. And we also do our business online. We can do it 100% online. Our shops is always open. We don't have any shops or retail places. We sell products. That's also a big reason. És a másik kimagasló oka annak, hogy ilyen dinamikusan fejlődünk az, hogy online végezzük a teljes értékesítésünket, nincsenek kisebb üzleteink, tehát nem szétszórtan üzletek, meg alkalmazottak, hanem mindent úgy alakítottunk ki, hogy maga a termék a gyártótól direkt a vásárlónk, mondjuk úgy ajtajánál, címénél landol. And we also have a very, very simple concept, which is for everyone a step-by-step duplicatable system, which anyone with any kind of background can start today, and you can build your income the next couple of months and years. És azok a személyek, akik érdekeltek abban, hogy ez a koncepció hogyan működik, hogyan tud ez profitábilissá válni, egy nagyon egyszerű lépésről lépésről lemásolható szisztémát, egy rendszert alakítunk ki, amiben mindenki független attól, milyen végzettsége van, és hogy hány éves, meg mi a háttere, ezt könnyen tovább tudja mondjuk fejleszteni. We have 3 startup alternatives. As you can see, the 250, 450, 500 euros and the 900 euro package. És ahhoz, hogy ezt így üzletileg így el tudjátok képzelni, 3 különböző alternatívával lép elő az Ecology vállalat, amiből kiválasztod, hogy melyik az, ami neked kell, 249-es, 499 vagy 899-es opció, amit majd kiválaszthatsz. So I would encourage you to take the 900 euro package because you have the best opportunity to make you know, money in the beginning, and you have a lot of tests to get a lot of customers when you start your business. És ezek az üzleti csomagok valójában munkaeszközeinkkel vannak ellátva, tesztekkel, meg termékekkel. Én azt javaslom, hogy a 900 euróssal induljatok el, mert a 900 eurós programunk tartalmazza azt a 10 orvosi tesztet, és azt a dinamikát, amivel nagyon gyorsan vissza tudod keresni azt az összeget, amivel ezt a programot te kiváltottad. And I'm going to just show you how you get started and how you can earn some money. És gyorsan megmutatnám azt, hogy hogyan épül fel maga az üzleti modell, és hogyan tudsz ezzel pénzt keresni. So I'm drawing out on the screen. I'll show you this. You know how you can start, you know, just part-time wherever you are and start earning some money. And I'm going to show you how to get to the level what we call here vice president, which gives you on average 1,000 euro extra a month. És igazából azt szeretném itt kiemelni a képernyőn, hogy bekarikáztam, ezek a jövedelmek, meg ezek a megnevezések elérhetők egy part-time, tehát részmunkaidőben, hogyan tudsz elérni
velünk nagyon gyorsan egy olyan rész munkaidőt part-time mondjuk jövedelemhez, ami akár 1000 eurót is jelent. But as you can see, you know, you can you can make, you know, not just you know, 1,000 euro. You can make all from 5,000 euro to 20,000 euro to 60,000 euros a month. That's all up to you. Igazából ez egy fejlődési, mondjam, hogy lehetőség. Természetesen vannak itt sokkal nagyobb kereseti lehetőségek, amiket el lehet írni több 1000 eurókról, akár 60 000 euróig is el. Természetesen ez a te elszántságtól függ, és az, hogy mit szeretné valójában az ecology segítségével elérni. But what I discovered working with people is the first step, return on investment. So if you invest 900 business and you can start making. És igazából minden egyes az első dolog az, hogyha hogyan tudod azt a befektetést a legmagad zsebébe. Gyakorlatilag ez úgy néz ki, hogy onnantól kezdve, hogy te a saját a kapcsolati tőkédből segítséggel javasoljuk megtalálni első 3 vásárlódat. Now you will have your product for és innentől kezdve, hogy neked saját 3 vásárlód, aki tőled ezeket a termékeket vásárolja, te minden hónap mennyiségű jutalmazást is. So next step is getting, you know, people you want to build your business together with also enrolled into the business. Az, hogy ezt az információ kapcsolati tőkétből, akikkel együtt ezt közösen tudnád építeni, egy csapati szisztémával felneveljük, hogy kövessenek téged. So this will give you over, and you will do the 2 first in the compensation structure, which is team leader number 1, and you will become something called a director. És itt az ecology-ban, hogyha ezt a 2 lépést meglépett, tehát hogy üzlettárs lettél és a kapcsolati tőkéden keresztül kinyúlva 3 vásárlót, illetve 3 olyan személyt is be tudunk vonni a te csapatodba, akik ugyanezt szeretnék majd elérni, akkor te itt nálunk bizonyos team leader, meg direktori szinteket tudsz elérni, ami összesítve a képernyőn látható több mint 1000 eurós jövedelmet elérhetővé tesz számodra, amivel visszakerested azonnal azt. When you hit the vice president level, you're at the level where ecology also reward you the first step on getting to your first vacation with us, our first trip. És ez egy nagyon fontos lépcsőfok, mert ez a úgynevezett alelnöki pozíció gyakorlatilag, ami számodra is itten képernyőn látható, nem csak egy havi fix stabil összeget tud elérhetővé tenni, hanem itt már egy úgynevezett életmód kirándulásra is úgymond minősülsz, és akár ilyen kirándulásra is, mint a képen látsz, eljöhetsz. So if you do this step within October, you will be hitting the lifestyle trip to Crete in 2021, which will include an all-inclusive factory visit to Terra Creta, where we produce our olive oil. És ennek a karrier szintnek az elérésével gyakorlatilag abba a gyönyörű Kréta szigetére is úgymond kirándulásra minősülhet, ahova elviszünk a mi költségünkre. Októberig kell úgymond ezt a üzleti szintet elérni, meg teljesíteni, és itt gyakorlatilag meglátogathatod azt a gyárat is, ahol az olívaolajat vásároljuk, ami a termékünknek a része. So let me ask you again. Who do you know? Who you think will want to improve health, finance, or time in their life? És úgyból hadd tegyem fel a kérdést, hogy kit ismersz olyanokat, akik az egészségüket, a pénzügyeiket, vagy az idejüket a barátukra, a család szeretteikre, utazásra, vagy az életminőségük javítására úgymond szeretnének nagyobb hangsúlyt fektetni. Ismersz ilyen embereket, akik ezen 3 témára szeretnének jobban odafigyelni? Because all I know, if you help 3 people with their health, getting the product,
And if you help 3 people getting some more time and finance, you will have €1,000 extra a month and a free trip to Crete next year. Something has happened with Robbie's internet connection. Then you can just translate me. Yes, sure. So, as I said, who do you know who want to have improved one of these health, finance, or time in their life? Tehát a kérdés az, hogy ismersz-e olyanokat, akik a 3 dolog egyikét, az egészséget, a pénzügyet, vagy az idő minőségükön szeretnének javítani. Because if you know 3 people that want better health, that's your 3 customer. And if you have 3 people that want better finance or time, you have your first 3 people in the business. And if you develop those, you can, within the next couple of months, get to the level of vice president and have €1,000 extra a month. Mert ha ismersz 3 olyan embert, aki az egészségügyi állapotán szeretne javítani, akkor egyből megvan a 3 vásárlód, vagy a pénzügyein, akkor egyből megvan a 3 business partnered, és csak ezt kell másolni. Okay. So on top of that, the only thing I want to encourage you to, if you want more information, June the 5th to the 7th, we have the EQ Digital Summer Rally 2020. The 10th of June. Oh yes, now you're there. Sorry, guys. Internet. Not a problem. Not a problem. You can then. Rekka was translating me, but I'm handing it to you. We were supposed to be in Budapest the 10th of June this year. Igen. Robert gyakorlatilag arról beszél, hogy mennyire nagy lehetőség az, amit itt a képernyőn a hátam mögött is láttok, ez a digitális nyári rallink, amire beiratkozhatok, és minden csinyát, binyát ennek az ekológiai üzleti vetületnek gyakorlatilag elérhettek, és Réka idáig gondolom lefordítottad azt, amit kellett, de hát ez egy olyan rendezvény, amit a Robert is nagyon-nagyon nagy szeretettel ajánl a figyelmetekben. Ez egy tanulási folyamat, amit szívesen ajánlok úgy az új üzlettársaknak, a leendő partnereinknek, mind azoknak, akik már benne vannak. Unfortunately, we won't be able to be present in Budapest the 10th of June. So we have made the EQ Digital Summer Rally 2020. So everything will be online, and that's the 5th to the 7th of June this year. So it's only a couple of weeks ahead. And all the news, all the new promotions, all the new products, everything that we're doing, you can get a look at that on our Digital Summer Rally, the 5th to the 7th of June. So talk to anybody and get more information about that event, because we will have so much news, so much promotions, you won't believe it. És igazából ugye ezt a rendezvényt, ezt június 5-e és 7-e között Budapesten kellett volna megszervezzük, hogy a jelen mondjuk dolgoknak függvényében ezt muszáj volt átalakítsuk, és ez egy olyan rendezvény, ahova mindenkinek ajánlom, hogy jönnek el, promóciók lesznek, itt fogja bejelenteni a vállalatunk a legújabb termékfejlesztéseket, a különböző újdonságokat, híreket, természetesen olyan embereknek a történetét hallgathatod meg, akik sikeresek, és hogy ebből az Ecologyból mit tudtak kihozni, tanácsokat, tippeket. Tehát nagyon sok mindent fogsz kapni, amitől gyakorlatilag fejleszteni tudod önmagadat, tehát nem csak is saját magadra benne vagy hagyva ebbe az egész történetbe. So with that being said, I hope you had a good call listening to BORRE about the products and getting some more information about the business.
I hope to get I hope I've inspired you at least to get to the digital summer rally. And as you can see, we're live always on this. We can have some technical problems from here and there, but we're building the business anyway. So I hope you'll join us and start working together with Ecology and our amazing products. Remélem, hogy ma este tényleg megérte számodra is, hogy felcsatlakozz, és hogy a BORRE Jesvik termékfejlesztési felelős CEO-nknak a gondolatai számodra is értékesek voltak. Bízom abban, hogy felkeltettem az érdeklődéseket és inspiráló számotokra mindaz, amit hallottatok, és a meghívásom a digitális nyári mondjuk úgy rendezvényünkre is úgymond szöget ütött a fejetekben. Úgyhogy bízom benne, hogy ha máshol nem, akkor ott találkozunk leghamarabb. So with that being said, I'm going to say goodbye. Thank you for listening and see you soon. And thank you, Robbie. And I hope to see you soon as well. Absolutely, my friend. Take care. Okay. Köszönöm szépen Robertnek a nagyszerű eladást. Robert, thank you very much for everything you said. I'm saying goodbye now to our Hungarian listeners. Újból nagy szeretettel köszönöm a megtisztelő figyelmeteket. Elnézést kérünk a technikai hibákért, ez előfordulhat, még soha nem dobott ki az internet, ideje volt, hogy 2,5 hónap online eladás után ez is megtörténjen. A hátam mögött lehet látni ezt a nagyszerű digitális nyári rendezvényt. Hadd mondjam el a személyes tapasztalatomat. Valójában úgy kell felfogni az egész Ecology koncepcióját, mint egy oktatási folyamat, mint hogyha beiratkoznál egy főiskolára, egy egyetemre, csak míg egy egyetemen 4 évig, vagy 5 évig, vagy 10 évig dolgozol, tanulsz, szakosodsz, fél évente vizsgázol, és mész és teszed a dolgodat, néha-néha megbuksz. Itt azok az emberek fognak helyetted levizsgázni, akik téged ma este ide elénk meginvitáltak, nagyon fontos. Ők már bírnak az Ecology üzleti szintjeivel, vagy üzleti információval úgy dolgozni, hogy helyetted vizsgázzanak le azok előtt, akiket te akár ide ma este elénk meghívsz, akár így online formában, akár reméljük, hogy hamarosan személyes formában is. Elérhető mindaz a tudástár, amit nem te kell kitalálni, tehát nem te kell felfedezd azt, hogy ezt hogyan kell megépíteni, kitalálni, hanem itt léteznek olyan emberek, akiknek a tudására állandó jelleggel tudsz támaszkodni, és mint mondtam, mi azok az emberek, akik téged ma este ide invitáltunk, a baráti körünk, az üzlettársi körünk, akik ugyanúgy ezen a fejlődési, tanulási folyamaton átmentek, képesek lesznek a te döntésed mentén, annélkül, hogy erőszakoskodnának, vagy bármi olyan dolgot tennének, ami nem etikus, képesek lesznek mindazokat a valóság talaján gyümölcsöztetni. Úgyhogy én azt kívánom, hogy keresd meg azt a személyt, aki te neked ezt az információt ma este megmutatta, kérdezd meg, hogy hogyan tudsz ennek a digitális nyári rendezvénynek a birtokába jutni. Nem sok pénz, 10 euróért, tényleg világhírű orvosok, olyan emberek, akik több 10 000 ember életéhez tettek pozitív módon hozzá, hogy te is egy kicsit úgymond elmond a figyelmet erről a vírusos mizériáról, és valamire olyan dologra összpontosítsz, amire így is szükséged van az egészségedre, az immunrendszered megerősítésére, és igen, ha hiszed, ha nem, mindezek mellett nagyon fontos a mai gazdasági, mondjam úgy, életet tekintve az is, hogy te hozzá tud jutni egy olyan stabil norvég üzleti koncepcióhoz, ami minden hónapban akár hozzá tud tenni pozitív módon az anyagi biztonságodhoz is. Én ezzel elköszönök, még egyszer nagy szeretettel elnézést kérek mindenkitől a kis technikai hibáért, az elején a hang, illetve aztán a megszakadás, de ezt nem tudtam én sem kimérni, hamarabb kívánom, hogy találkozzunk június 5-e és 7-e között, illetve minden csütörtökön angol nyelvű hátéventet rendezünk. Kérdezze az embereket, akik téged ide meghívtak, a barátaidat, az ismerősödet, de hogy tudsz felcsatlakozni. Vannak elérhető magyar nyelvű információink, úgyhogy szeretettel várunk. Én még egyszer az Ecology vezetőségünk nevében köszönöm, hogy ránk szántad ezt az időt az életedből, és szép estét, egészséget és vidám perceket, pillanatokat kívánok nektek.